Sziasztok, ez itt a Trollfoci YouTube channel, én Antal Adrián vagyok. Ma pedig egy nagyon különleges vendégünk van, aki labdarúgó, szakkommentátor, edző, menedzser, filantróp. van edzői papírod is, nem? Hát Rutka János, szeretettel köszöntelek. Kihagytam valamit a felsorolásból? Nem hiszem. Vannak rendezvényszervező, nem? Rendezvényszervező, amatőr humorista is, mint azt most látjuk. Na, hát nagyon sok szeretettel köszöntünk itt a köreikben. Neked honnan jött a futball? Azért olvastam, hogy te sok sportággal próbálkoztál még gyermekkorodban, aztán valahogy mégis a fucinára lettél meg. Miért így lett ez? Nem volt nagyon más választás annak idején. Ugye nagyon korán jött a futballszerelem, hiszen állítólag, ugyanúgy, mint nagyon sokan elmondják magukról, hogy labdával keltek, feküdtek, ez nálam is így volt, és aránylag korán már elkezdtem focizni, amit nagyon jól tudsz, a Kőbányai Rombik csapatában. Mm-hmm. Szüleim a Kőbányai Gyógyszerárú gyárban, most már így Tergedem néven ismert gyógyszergyárban dolgoztak, és ez egy ilyen logikus lépésnek tűnt aránylag korán csatlakozni az ott lévő serdülő csapathoz. Ki volt neked a példaképed annak idején? Ugye a mai gyerekek ilyen Messikkel, meg Ronaldokkal nőnek föl a falukon, neked ki volt az, akire te gyerekként itt felnéztél? Inkább magyar focista volt ez az illető, vagy külföldi volt a példaképed? Érdekes, hogy soha nem voltam ilyen bálványimádó. Ha egyetlen egy játékost kellene mondanom mégis, akkor valószínűleg, hogy ő Franco Baresi lenne. Azért Baresi nem kis név, és hát te is a nyomdokaiba léptél, ugyanis néhány évvel később, ugye a Ferencváros játékosát én már Nyilasi Tibor idején kerültél a keretbe, de 21 évesen már a Bajnokok Ligájába léptél pályára. Én nem nagyon szeretem a bikai adalokat, bevallom őszintén, mert nem tartom fairnek a dolgot, hogy egy bikát így legyilkolnak, akkor semmi esélye nincsen. De ha választhatnál, akkor bika vagy toreador lennél? Hát holnap inkább toreador lennék, és a Real lenne a bika. Én mindig azt mondtam, hogy nekem egy eszméletlen szerencsés életem volt így a pályafutásom szempontjából is, hiszen úgy nevelkedtem, és olyan környezetben szocializálódtam, amelyet mindig is a sikerekkel lengtek körül. Szóval a Fradi ifi csapatában is megszoktuk azt, hogy bajnokságokat nyertünk, veletlenül nyertünk bajnokságot, a korosztályos válogatottal kijutottunk Angliába, szóval utánpótláskorban is volt már nemzetközi siker, ötödikek lettünk Európa bajnokságon. Nem sokkal ezután ugye Atlantába, és sőt, szinte ezzel párhuzamosan Atlantába is kvalifikáltuk magunkat az utánpótlással, csapattal, olimpiai válogatottal. Szóval azért így a siker körbe lengte a pályafutásomat, pláne ott lehettem ugye a végkifejleténél, amikor még először csak nézőként, amikor Nyilasi Tibor a bajnokságot nyert a Fradi, de utána ugye 95-ben azért tudtunk a BL-ben játszani, mert akkor is megnyertük. Szóval számos nagyon szép momentum volt, már addig is 21 évesen a pályafutásomban, de nyilván az, hogy utána a Bernabeu-ban pályára léphet az ember, Laudrup, Le, Redondo, Zamorano, kisebb neveket említsük. És most néztem meg, különben nekem is vissza kellett hozni egy picit az emléket, ki is jegyzeteltem, de hogy ugye Raúl, Guti, Snyder, ugye az argentin válogatott fiú vagy a hátvédsorban, Hierro, Sanchez, vagy Michel a középpályán. Egy Bernabeu hangulat, az nem lehet hozzáedződni, ez látszott a hat kapottgólon is. Ez nem feltétlenül igaz, mert onnantól kezdve téged becseréltek, az ugye már 5-0-nál volt, csak egy gólt kapott a Fradi, tehát onnantól kezdve téged becseréltek, igazából egy-egy lett a mérkőzés, köszönhetően Rutka János játékának. Szívesen. Nem szerintem bármi közelett volna hozzá, hogy 5-0 után nem úgy folytatta rá azt a mérkőzést, ahogy addig tette. De azt mondom, még ennyi év távlatában is, hogy az egy Real Madrid-en a Bernabeu-ban akár még nagyobb gól különbséggel is simán ki lehet kapni, ez jó pár más csapattal is megesett. Hát, vagy a Kedventetlent is lehet velük játszani, ami megtörtént a Züllői úton, úgyhogy vezettünk, és azt a mérkőzést már végig is játszottad. Gyerünk, Nyilas!
Igaz, hogy egyel többen vannak a madridiak, üres az oldal! Albert! Kapufa! Gól! Bent van! Az is egy emlékezetes meccs volt, leginkább azért, mert hogy nagyon sokáig, ha jól megszondolom, 71. percben egyenlített talán Raúl, hogy addig a pillanatig esélyünk is volt arra, hogy még nagyobb meglepetést okozzunk. Milyen volt ezek ellen a játékosok ellen játszani? Nehéz volt őket fogni, nagyon agilisek voltak, külön készültetek rájuk, gondolom. Most 18 éves gimnazista volt. Ja, te meg 21 éves egyetemista. A híres internet. A klasszikus idézet. Tudod, hogy ő csak egy 18 éves gimnazista? Én meg egy 21 éves egyetemista. Megleckészteted? Hát remélem. Egyetlen egy alkalommal ment el Dezső bácsi feltérképezni az államfelet, az pont a Real Madrid volt. És a megbeszélésen, amikor visszajött, akkor ugye sorolta a mérkőzés előtt a csapatot, elmondta mindenkiről, hogy mit látott, mire kell számítani az adott játékostól, és akkor sorolta, hogy hát Michel, hát ez már egy fogatlan kutya. Amaviszka, ezt ki nem is emlékszem. Akkor volt 24 éves, és 15-szörös spanyol válogatott, meg minden, hogy annyit nevettünk, Dezső bácsi nagyon jó egyéniség volt. Azért kellőképpen felkészültünk az ellenfélből, de hát ugye azért mi hétről hétre nem kaptunk olyan terhelést, meg nem játszottunk olyan iramba, ez ott már akkor is a legnagyobb különbség, mint ahogy ők ezt a pályán tették. Ezt próbálta szerintem az akkori csapat arra az egy napra előhúzott plusz erővel, akarattal ellensúlyozni, hát ez valamikor sikerült nyilvánvalóan idegen, pláne hazai pályán, amikor saját közönség által támogatva ugye belelovaltak minket egy jobb teljesítménybe. Hát idegenben azért ez nem mindig sikerült úgy, ahogy az ember szerette volna. Jó, de mondjuk egy ilyen Real Madrid ellen, vagy akár egy ilyen Ajax ellen, aki azért egy sokkal erősebb, klasszisokkal erősebb csapat volt annak idején, mint a Madrid, azért csak egy neveket említve, hogy Van der Sar, Frank de Boer, Ronald de Boer, David, Kluivert, Littmann, azért ezek már akkor is meghatározó nevek voltak rá. Overmars, Blind. Igen, BL címvédők. Finidi. Kecskés Zoli klasszikus története, amivel állandóan poénkodik, azóta is szemlélteti a legjobban a különbséget, hogy mondta, hogy hát igen, a Finidi George-ot, a nigériai válogatottat fogta, és hát mondta, hogy mennyire gyors vagyok, ezért felvettem a tempóját, meg minden, és oldalrendszerekre akkor vettem észre, hogy a Finidi hátrafele fut. Szóval... Rudi, látsz valami esélyt? Hát azt hiszem, nagyon sok esélyünk van holnap, hogyha még egy picit javul az idő, és akkor talán megverjük az Ajaxot. Nagyon rossz pályán játszottunk én Amsterdamban, mert rettenetesen hideg volt, szerintem ilyen mínusz 10 fok körül lehetett, és annyira meg volt fagyva a pálya, hogy mintha betonon játszottunk volna, szóval nagyon kemény volt a talaj. És ott kezdődik, hogy... Ez melyik közelek volt, pláne kemény volt. És hát Magyarország... A Ajaxnak nem volt kemény. Igen. És Magyarországról érkezve nyilvánvalóan nekünk, ugye mi erre nem tudtunk megfelelni, nem voltak nagyon olyan cipőink, amelyen ezen a pályán a legjobb teljesítményt lehet nyújtani, jól ki lehet támasztani minden, úgyhogy a mérkőzésre még gyorsan el kellett menni mindenkinek cipőt vásárolni, akinek volt a méretében szerencsés volt, akinek nem. És emlékszem, hogy még az öltözőben ugye mindenki reszelgette a stopigát, hogy minél hegyesebb legyen, ami nem túl sportszerű és nem túl szabályos, de hogy egyáltalán meg tud állni egy ilyen fagyott talajon. És a lényeg, hogy ugye már 4-0 volt az állás, és hát megsérült Pálinc Zsolt, úgyhogy már megvolt a három csere. Hát nem kisebb sérülése volt, mint a közelítője beszakadt, és így húzta maga után a lábát, alig bírt menni, ment lefele a kispad fele. És mondja Novák Dezsőnek, hogy Dezső bácsi, visszamenjek zavarni? És az öreg így ránéz, mondja neki, és mit mondaná neki, hogy hú? hogy nem bírt már menni egyszerűen, és meg is kellett utána műteni, ugye te szokott a valami. Kaiserslautern Innenstadt beim Schlusspfiff. Die derzeitige Hauptstadt des deutschen Fußballs völlig überfüllt. Hát nem sok magyar játékos mondhatja el magáról, hogy Bundesliga bajnok, és hát egyébként nem sok német csapat sem a Bayern Münchenen kívül, kevés olyan csapaton, aki oda érdek, pont a Kaiserslautern, igen, akik ráadásul úgy indultak, hogy az előző évben még a Bundesliga 2-ben vitézkedtek, és azt megnyerve.
Igen, hát ilyen 20 évente azért van ilyen, nem? Leicester City, meg mint tudom, minden országban van egy ilyen. Auf Sforza gegen Dammeier. Schön macht er das. Und Marschall. 1-0, 24. Minute, Olaf Marschall, wer sonst? Nem volt egy olyan csapat, aki sztárokkal volt teretűz, de viszont egy nagyon egybelévő csapat itt azért, egy Olaf Marschall, aki kiemelkedett abban az évben, rengeteg gólt lőtt. Milyen érzés volt ilyen közegben játszani, akár mondjuk Balakot említve? Hát igen, most, hogy említetted Balakot és előtte az, hogy nem volt kiemelkedő játékos. Jó, annak idén még azért fiatal. Így van, akkor került fel. Igen, ott egy nagyon jó elegye volt szerintem az idősebb játékosoknak, akiket kifejezetten szeretett Rehangel, és a fiatal generációnak. A fiatal generációhoz tartoztam szerintem még aránylag én is, a Michael Balak is, de volt egy Marco Reich nevű fiú, aki ugyancsak német válogatott, lett egy eszméletlen gyors szélső, vagy Thomas Riedl nevű fiú, akik itt a bajnokság folyamán nagyon sok lehetőséget kaptak, és nagyon kiegészítő embernek bizonyultak. Man hat aufgepasst, aber da kommt noch mal Wagner. Ball war zu spät, Martin Wagner, 52. Minute, 2-0, der Betze bebt. De ugyanakkor nem szabad elfelejteni, hogy voltak olyan rutinos játékosok is, mint András Bréme, akivel a mai napig azt mondom, hogy nekem az egyik legnagyobb megtiszteltetés, és meg a legnagyobb szó volt együtt játszani, akkor 36 éves volt, ha jól emlékszem, de olyan magabiztossággal, labdabizonyban, a döntőben volt. Közben így megtaláltunk téged egy korábbi fényképen, azt nem tudom látni volna. Igen, Harry Koch volt. Ezt is csináltad? Igen. Pont azt néztük, hogy Olaf Marschallnak is, és Harry Kochnak is ugyanilyen Dyer volt haja volt, és ugyanilyen balszag volt. Igen, csak Harrynak hosszabb volt, Harrynak még a klasszikus. Igen. Haja volt, és a legszebb, hogy ő játszott tulajdonképpen a helyemen, nekem őt kellett volna kiszorítani nagyon sokszor. Korábban jó volt, a Sforza is azért, ja, volt azért az jó. Akkor került föl közvetlen a Miroslav Klose, és abban még nem játszott, de hogy azért olyan tehetségek voltak ott Kaiserslautern-ben, hogy akik utána az hatalmas karriert. Sforza is előtte talán Bayernben játszott, és szerintem úgy került a Lautern-ben, rutinos játékosnak számított. Na és pont Klózét akartam kérdezni, hogy vele játszottál még egyet? Tehát, hogy játszottok már az első csapatban is, vagy akkor? Igen, róla így az ma maradt meg emlékként, nagyon kevés emlékképem van, de hogy vele kapcsolatosan, de hogy az maradt meg, hogy amikor felkerült edzésre, hogy addig pláne egy idő után, ott azért már magabiztosan közlekedtem a beíveléseknél, magas labdáknál, nem nagyon ugráltak fel velem edzésen sem. És akkor feljött egyszer a Klose edzésre, és úgy lekönyökölt, meg ugrott, meg egy picit így nem összehasonlítva, és nem megsértve Miroslav Klózét, de hogy olyan volt, mint Torgeles Annyi. és ő is minden ezt csinálta, és hasonló mentalitás, hasonló fizikum felépítés, hihetetlen akaraterő, és hogy Sanyi is ugyanezt képviselte, amikor a Honvédba felkerült, és hogy egy nagyon-nagyon imponáló jelenség volt, a kicsit már kényelmesebben, azon a szinten kényelmesebben mozgó idősebb játékosokhoz mérten. És visszatérve eszembe jutott, hogy volt még különben kadetünk, volt Pavel Kuka, ugye a cseh vonal, azért akkor ők kimagasló játékosnak számítottak a cseh futballban. Volt még Ratinyónk, ugye a Brazíliától is nagyon jó játékos volt szerintem. Volt még egy Hristovunk, aki bulgár válogatott volt, és akkor talán az egyik legjobb bulgár játékos Berbatovval. Und dann löst sich Marschall. Und wieder so ein Lupfer und wieder das Tor. 3-0, 56. Minute, da steht's geschrieben. Két éve volt ugye a 20. évfordulója a megnyert bajnokságnak. Ebből a szempontból kicsit hasonlít a magyar futballra, hogy azért nem minden évtizedben jönnek ekkora sikerek, mint a megnyert bajnoki cím, és nyilván ebből kifolyol a hatalmas nimbusza, és jelen pillanatban a harmadosztályú a Kaiserslautern sajnos, de hogy nagyon felkapták ezt az eseményt, és nagyon szépen megemlékeztek róla, és a gála meccs óta, meg a találkozó óta maradtak különböző közösségi felületeken, ugye csoportok, ahol rendszeresen megy az üzengetés egymásnak, különböző összejövetelek szervezése, ami gyakorlatban nem valósult még meg eddig, de hogy most is a karantén alatt már írtak a pont Kadec és Kuka, hogy mennyire jó Prága, és hogy menjünk, mert ebben az időszakban nincsen turisták, és kell menni sörözni. Da, jetzt
Jetzt weiß er es. Jetzt weiß Otto Lautern ist Meister. Er hat's geschafft. De azt se felejtsük el, hogy a bajnokság megnyerését követően BL negyeddöntőig jutottak. Ugye annak idején a BL még mindig 16 csapatos volt, tehát a csoportmeccsek után a negyeddöntő következett, ahol a későbbi Bayern München, tehát a későbbi győztes Bayern München ellen esett ki a csapat. Ez ott mindig ilyen szerencsék, hogy csak a későbbi döntősök ellen kellett játszani. Kikaptunk 2-0-ra, és aztán 4-0-ra otthon. Igen, ott kijátszottak ugye a 9. percben. Az egy ilyen emlékezetes kiállítás. Viszont az egyik legemlékezetesebb például ebből a BL sorozatból nekem az, hogy írtátok kérdések között, hogy nagy játékosok elleni játék, hogy játszottam mondjuk Van Nistelrooy ellen ugye a PSV-ben, és azért mondjuk őt fogni, az sem volt egy egyszerű történet. Vetekedett Carsten Jankerrel. Igen, mindenben, úgyhogy az egy jó birkózás volt. Janker mentalitásban olyan lehetett, mint hogy az ember elképzelni, és ilyen lukkapálós? Fú, az kegyetlen. Most poénkodni akartam. Lehet, ez mondtam, egy ilyen vicces műsor. Szegény ember Böde Dania, de... Tényleg neki a testfelépítése is olyan volt. Hát a fizimiská is olyan volt, hogy egy sötét csikátorban nem biztos, hogy szívesen találkoznál vele szemben. Fú, hihetetlen testfelépítés, hihetetlen izomtömeg. Hát ellene tényleg nem lehetett másképp játszani, csak kellett egy ember, aki általában én voltam, még a válogatottban is, mikor játszottunk a németek ellen, aki birkózik vele, lefoglalja, megpróbálja lefogni, legyűrni, és akkor kell egy plusz ember, aki meg a felpasszot, meg minden egyéb labdát, hogy amikor átveszi, lecseni a lábáról, mert egy ember egy ilyen fizikumhoz az kevés. Egész csapatot kell ráépíteni, lehessen fogni. Valahogy nálad ezeknél a szabaddugásoknál, legalábbis amiket a válogatottban lőttél, mindig majdnem, hogy méterre pontosan ugyanonnan és méterre pontosan ugyanoda lőtted. Te mindig inkább ezt érezted? És mindig S-betűs kapus. Hosszú felső vagy jobb felsőt? És mindig S-betűs kapusnak, tényleg. Stella, Seaman. És Stauce volt a litván. Na, amik ezt nem tudtam. Ez ilyen fanfektek. Nem tudom, hát így alakult. Mindig onnan kaptunk csak szabadrugást. Lehet, hogy ezt gyakoroltam a legtöbbet titokban Németországban Lajossal, pont azt a szöget. Rutka tehát. Jó, gól! Így van! Bent van! Ahogy elrúgta, lehetett érezni. Egyenlít a magyar válogatott. Rutka! Megvan az egyenlítés. Szenzációs gól, ugyanúgy, mint a litvánok ellen, nagyon nagy gólt lő, védhetetlen gólt. Pedig ez van legalább 24-25 méter. Egyenlít a magyar válogatott a sok kihagyott helyzet után. Megszolgáltuk, hogy mi is gólt lőjünk. Mondtad egy korábbi interjútban, hogy neked nagy célod volt az, hogy magadra meccsen a válogatott mester, és egy fontos mérkőzésen gólt szerezzél. Azért a románok ellen egy ilyen volt, nem? Igen, ráadásul édesanyám születésnapján, szóval azon az egy meccsen így minden összejött egy pillanat alatt, amit én a futballal szemben támasztottam. Én azt a pillanatot, ugye az akkora cél volt nekem, hogy én azt a pillanatot azt én minden elé sorolom, még a német bajnoki cím elé is. Rutka és Somogyi. Lehet, hogy 25 méter is talán a távolság. Szíme jó kapus. Rutka és Somogyi jó szabadrúgást lövő. Na, kilövi. Rutka emel. Gól! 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 Na, nézzük azt a trikót, vagy micsodát! Bicskei Bertalan örül. Rutka kiegyenlít. És egy 10-es. De különben azt megértem nektek talán jó múlt korában, hogy a pubban majd odaadom azt a képet, hogy azt meg volt egy fotós, akinek sikerült megörökíteni hátulról azt a képet, ahogy
ahogy szépen úszik a levegőbe, és akkor csak a pipa látszik, ugye a kapunak a felső sarka, és szépen keze, szépen arca, és a labda meg itt van, ugye, ahol nem ért oda. És ugye ez így megvan, és ez ben volt a Nemzeti Sportnak a szerkesztőségében, ki volt rakva a falra, és ott nagyon sokáig, évekig könyörögtem, hogy valaki csengő már ki nekem is hozza el, és akkor eltelték az évek, és Somogyi Zsolt egyszer megbeszélte bent a szerkesztőségben, hogy akkor odathatják nekem, és megkaptam, úgyhogy az a szüleimnél van. Én ezt említett valami a Bundesliga-s időszakodból, beszéltél nekünk egyszer valamiféle talksorról, vagy olyan szerintem, és annak a felvételeit keresett, megtaláltam. Óvatosan kell fogalmaznom, igen, már, hogy utána fogtok keresni akkor. Mi volt a sztori lényeg, hogy nem tudtál, mi akkor én meg tudtál? Hát amikor kimentem, én angolul tanultam a középiskolában is, és még emlékszem, hogy nagyon az elején volt, az első fél évvel, talán egy pár hónap után, amikor ugye már ment a nagy menetelés, lejátszottam az első meccsemet Bochum ellen, aztán játszottam Krisztiánék ellen Stuttgartban, és akkor behívtak a Mainzi stúdióba, különállom, ha jól emlékszem, az SVR Drive volt, ott a helyi televízióban, egy ilyen talk show-ban, és hogy kellene egy játékos, és felhívott a Geschäft Führer, ugye az üzletvezetője, a sportigazgatója a klubnak, hogy mi lenne, ha én mennék el. És azt mondtam, hogy ez fantasztikus ötlet, de hát egy szót nem értek, és nem is beszélek. Ugye ezen kívül különben bármiben tudok partnert. Nem, már nagyon jó beszélsz, hát szoktam veled beszélgetni, meg mit tudom, és hogy ez milyen aranyos lesz, meg stb. Menjek el nyugodtan. De a lényeg, hogy valóban nem beszéltem még jól, nem hogy rossz, mint sehogy, és mikor bementem, ugye volt egy-két kérdés, amit értettem a kérdés magát, de nyilván a válaszadás, a beszéd az nehezebben jön, úgyhogy én úgy éreztem magam, mint ott össze-vissza makognék, de voltak jó mosolygások, meg mosolygott rajta a publikum, de én azt egy picit azért így kínosnak éreztem, vagy éltem meg. Szerintem ezért nincsen egy probléma, Giovanni Trapattoni idősítés sajtótájékoztatót lehozott, úgyhogy három szót beszélt szerintem németül, ugye az elhíresült Ichabe Fertiges. Letzte Jahre Meister geworden mit Amman, ne Liger. Dieser Spieler war ein Spieler. Er war Meister geworden. Ja, Lajos sokáig ugye nem fektetett nagy erőt a nyelvtanulásra kint, és akkor bárki eljött mellett az öltözőben, Rehagel is vagy a csapattárs, mindig Lajos problém? Kány problém? És ezt is vettem, naponta egy 48-on mondta el, hogy kány problém. Ez még az előtt, hogy át is a lányt megtanultatod, de a kány probléma az már ment neki. Korábbi epizódjainkban szedtünk itt elő ilyen szerencsétlenebb légiósokat, akiknek egyszerűen nem értjük a hátterét, hogy hogyan kerülnek Magyarországra. Te mennyire látszol vele? Szerinted ezek hogyan landolnak itt Magyarországon? Jaundéból mondjuk. Valami onnan szeretünk játékosokat hozni. Most már azért elég nagy százalékban szerepelnek külföldi labdarúgók az NBA 1-ben. Szerintem, ha így megnézzük a statisztikákat, az elmúlt éveket nézve elég jelentősen emelkedő tendenciát mutatna ez a statisztika, pláne mondjuk a 90-es évektől, ahol még ugye nálunk maximum 5 a szabályozás véget, ugye maximum 5 külföldi játékos munkavállaló lehetett. És ha nyilván ekkora számban, ahol mondjuk 40-50%-a már külföldi a munkavállalóknak, ott azért elég nagy számban vannak olyanok is, akik nem ütik meg a kívánt mértéket vagy lécet. Sajnos inkább mondjuk úgy, hogy nagyobb számban vannak ilyenek, akik nem ütik meg a lécet. Azért abban az ötbe, aki nálunk volt, mondjuk sokkal inkább kiélezett harc folyt azért, hogy ebbe az ötbe legalább valóban meghatározó játékosok kerüljenek bele, de ezek a játékosok ugye hát ilyen ajánlások alapján, most nyilván az egyéb üzleti érdekek körül, hogy ki miért, hogy arról ne beszéljünk, de hogy rengeteg levelet küldözgetnek, főleg afrikai ügynökök, hogy na hát itt van ez a játékos, meg kell nézni, csináljunk. Én szoktam kapni, persze. Most már azért talán kevesebbet, mert hogy ugye letiltogattam ezeket az e-mail címeket, meg ügynököket, meg nem válaszoltam sokra, de hogy volt egy időszak, amikor tényleg rengeteg e-mail érkezett, és különböző játékosokat ajánlva, szokásos
módon és szövegezéssel, hogy kivel játszott együtt 12 éves korában, a Messi volt a nagyapja, Akkor megadod a kisvártának az e-mail címét, hogy irányítod őket, és akkor ott meg örülnek neki. Tehát, hogy te, ami neked teher, az neki öröm. Úgyhogy így veszük. Nagyon szépen köszönjük Rutka Jánosnak, Rudinak, hogy elfogadta a meghívást. Köszönöm, köszönjük, gondoltatok. Hogy meséltél a karrierünkről. Nektek meg köszönjük szépen. Karrierünkről? A karrierünkről. Trollfoci szövetségi kapitány. A statisztikám elég rossz, de... Köszönhetőnek ilyen jó játékosoknak, mint akik itt mellettünk ül helyében. De karrieretekről jutott eszembe. Ja, ilyen a karrierünkről. Még egyszer nagyon szépen köszönöm a meghívásunkat, és hogy meséltél a karrieredről. És az életedről, nektek pedig köszönjük szépen, hogy ma is velünk tartottatok, és ha szeretnétek támogatni a munkánkat, akkor nyomjátok meg légy a feliratkozás gombot, mellette a kis harangocskát is esetleg, és hát jövő héten újra találkozunk ugyanitt, ugyanekkor csütörtökön a Trollfoci YouTube channelen. Sziasztok!